szeretettel, remélem, hogy megtalálom. Sziasztok, szép estét mindenkinek! Köszönöm, hogy leteket! Látom, valami kezdi, mert ő nem elég le. Addig nem tudok. Úgyhogy addig nem dugolok, míg neked el nem küldöm. Belány. Eldudoljuk neked. Az alány kezükén kapja. Egy picit várnod kell, mert a kisi mondtam, hogy a telefonnál van állandóan is. De ezt neked küldöm, fogod tőlem szeretettel, és Ducka Anikó is. És mindazok az emberek, mondom, akik hallgatnak. Na, nézzük. Most őt, és küldöm neked a most múlik pontosan, amit megígértem, hogy te neked ennek dudolom, Belány. Úgyhogy már itt van az Évácskám, de örülök neki. Husztikám, meg kell kérem a másik telefont is. Belány. Lekapjuk-e? Huszti! Tudsz jönni egy picit? Kapcsolj már erre rá. Erre a gépre. Erre nézd csak, mert ezt most egy kicsikét félreteszem, és a másik anyja maradjon ott.
Szép estét kívánok minden egyes ismerősömnek. Majd utána szeretnék egy kicsit beszélni. De elsőre elküldöm az arany kezünknek a nótáját. Mert láttam utána, mi csak erre. Hát de most miért erre? Hát mert az, ha tölt, akkor tudod, hogy nem csatlakozik. Hát ez meg nem biztos. De csatlakozik. Akkor miért nem csinálod meg a tudod? Az nem jó, nem érted. Miért nem jó? Sziasztok! Csináljad már te! Blah! Na szárgyárjon, hanem üzemeltesd be! Profi ember vagy! Bele! Na! Nézzük azt, hogy a... Benni, szia üdvözlőnek! Szép estét kívánok! Rozári Ádám, szia! Lehet majd tőlem kérni nótát! Péntek 13, nem volt a szerencse számom, eltűntél ezen a napon, azóta is hiányzó. Péntek 13, nem volt a szerencse számom, bizony. Péntek van, ó, de hülye vagyok, ha hívő van. De jó, elég most jöhet. Hát ez nem csak fog. Nem, akkor az, de azt hiába dugod. Ha bedugod, akkor nem működik. Nem érted? Hiába itt őbe bármit. Nem, annyi telefon van itt. Komolyan. Szia, Ibi! Rita, olá, szia, üdvözlővel, kegyem a szívedet. Szia! Nem sikerül? Hát szerintem igen. Hm? Akkor kell teljteni mindig, mikor élesz. Hát mondjad a kisfiamnak. Ez a kisfiú. Jaj, de most már virágos a rét, régen már szeretlek én, késő minden kisüveg, hát nyálasz meg a tükömet. Most már virágos a rét, régen már szeretlek én, késő minden kisüveg, nyálasz meg a tükömet. Istenem, bevágták! Elvitték kirántani! Bedegy! Na, vagyunk ketten, már menjünk be elfelelőnától. Mit? Benkő Viktória, szia! Szilvi, bocsánat! Mit keresél ki? Hát a kedvencsedet! Bedegy! Azért meg elsőnek, első büszki István, utána jön nekem az aranykezünk, bizony, most pontosan. Sajnálom, én nem tudtam elküldeni, elnézést kérek ezért. Bele. Én csak aranykezünk. Itt van a kis virágod, megvan. Bele. Ez nekem mindig szerencsét hoz. És hozzon is mindig. Itt a másik, édesség viszám. Belegedve. Én itt dugolok, szerencsét hoz nekem. Na mindjárt jönnek a nóták. Ne hagyd, hogy a reklámok elvonják a figyelmet. Próbáld ki a YouTube Premiumot díjmentesen mától. Na, nem sikára kezdődik. A szemüvegvásárlás otthonról. Nem baj, holnap nem, de nem, hétfő. Hiszem el. Egy pici pillanatot kérek.
Hát ördögöljek így, hát ilyen nincsen, úgy látom, hogy koronavírus van. Éva Mulatit üdvözlöm, szia, szép estét kívánok neked. Nagyon szép estét, azt mondja, tudjál mi. Marikát is üdvözlöm, Marikánét. Jó estét kívánok. Hát ráunk. Várni kell egy picit. Na, melyek. Telefon. Sütögnek a fák, zúg a szél, az erdő így mesél. Nem tudjuk. Esztétikai beavatkozás. Majd talán később. Új Revitalit filler krém a L'Oréal Párizstól. 50-szer kisebb méretű hialuronsavval a bőrfelszín intenz... Hát már én ülök, mit csinál ez az ember? Lesz egy kicsit. Na, csipész innen ki! Ha nem érte semmi ez. Hát ilyet. Ha hagyjál már békémet. Fogadjunk, hogy én megcsinálom. Fel kell tölteni idejébe. Hallgass már magadnak. Bocsánat, én ezért, de ez elmebeteg. Zúrus azt mondta, elmebeteg, én meg elmebeteg. Hát menjél már te. Mi ez nem érte? Semmi ez. Ne, mindegy, nem mondunk semmit. Mi ez nem lehet érteni? Istenem! Hát megáll az eszem. Hát ilyen nincsen. Egy férfi ember ilyen legyen. Hát más megcsinálja meg minden. Álljon már meg a menet, te sefej. Ja, hő. Bocsánat, csúnyám, megvétem. Elnézést. Ja, megmutatom én neked, hogy el tudom intítani, te. Hülye gyerek. Ja, nem hülye, hanem bolond. Elmegy, ahogy intézetbe kéne vitetni. Tessék, mi van? Nem indul el? Te nem akarod, hogy elinduljon? Amen.
Rita nem ért hozzá. Ne tudom én, mi olyan. Hát elúgy is nem. Papa, tudom neked is. Na, küldöm mindenkinek. Sok szeretet. De papa nem ért a... Bluetooth mode. Ha felidegesít. Gyerekek, ha mit recsegez? Hát engem felbosszant. Hát ilyen nincs. Hát ez megvan szerkezve. Ha még egyszer berecsegez, és hát van a bőven. Hát ez recseg, ropó. Hát így nem lehet tudolni. Ha miért is cselekedze? Ha még egy jó. Na, hát megcsinálsz. Hát ez jó adás. Élő adás, jó. Király. Jaj, Istenem, miért ilyen idióta, mindegy, mi? Atyaságos, igen. Minden a jó munkám, hogy is kárt, hogy ilyenkor mit tudjak tenni. Fejmond, elvédés. Szervusz, Jurikám! Szia! Egyem a szívedet. Hát nézd meg, hát nem működik a rendszerem. Kikütötték a villant? Persze, nálam is kikütötték. Mondtam neked, hogy betettem egy csövet. Milyen csövet? Amint tudok színi is. Bizony. Színi? Bizony, azt hittem. Szíjok, mindent csinálok. Azt hittem. Szívunk, fújunk. Úgyhogy beszísz, kiszísz. Tessék? Mondom, szísz és beszísz és kiszísz. Hát nem tudok mit tenni, nézd meg. Hát akármit csinálok, hát nézd meg. Hát nem megy az élőadásom. Akármit akarok énekelni, hát nem sikerül. Hát mindjárt főtől vágom az egész képet. Tessék? Vigyázzak magamra? Hát miért vigyázzak, egyem a szívedet? Jön a rossz idő. Úgyhogy vigyázni kell, mert belünk csap a villám. Hú! Tudod, mit kívánok? Ide csapjon bele, oda, mi? Oda csapjon bele a villám. Bizonyám, esküszöm neked, jó is érezni magam. Kaszinó tojásos. Tessék? Mit csinálok? Hát itt ülök most az emberek eszembe, beszélgettek, de kaszinó tojásos, te mit csinálsz? Tessék? Mit tettem? Körömpörkötöt. Egyem a szívedet, nagyon fincsi, bizony, mindjárt be is hozok egyet, elszopogatom, úgy is szophatnék, bizony, milyen fajta, mindjárt hozom, már is hozom, hozom neki, hogy meglássa, hogy szopogatok, bizony. Szapunk, bizony szapunk. Hát, ja. Ez nagyon fincike. Adta bingóját. Mi csak, Julikám, ilyet is értek, ilyen gyros fejleséget. Megszopok. Húha, már finom. Adta bingóját. Mibe törőjem a kezem? Beletörölöm a hajamba. Dúsajába tép a szél, két szemében ott a szemedé. Viszont ő is beletörője, mert drága. Kaszinó tojást mindjárt hozom. Bevegem. Azt is meg kell enni, a kaszinó tojást. Belenisten. Na,
Jaj, Juliskát leraktam, várjatok, meg kell töröljem a kezem. Beleíten. Nem szoktam koszos lenni. Még a számat is. Na, itt van Gyuris Maris. Itt van. Mit szopok? Egy jó nagy farkot. Jó erős. Az üzem, azt szopízom. Olyan finom eszkizöm neked. Jó, húszos. Belen. Spritzere? Hát én nem tudom meg a szívenet. Ha majd megtudom, hogy tovább ha szopikázom, majd megtudom. Mi a második? Mindjárt megnézem. Ez nagyon finom. Kincsünk a számból, képzeld el. Juliskám, hagyjak neked egyem a szívedet. Arra de írás, hogy gyere. Tessék? Nem azt mondtam, hanem gyere, harapja, csarapás. Rák a veled, kera. Tessék? Nem azt mondtam, de kaszinó tojást is mindjárt eszünk, bőleg. Kaszinó tojás. Egyem a szívedet voltál meg kaszinóba. Ott lehet nyerni, képzeld el. Micsoda? Persze, berakod a pénzt, azt megnyered. Bizonyám, téged meg kirúgnak. Hozok szalvétát, elnézést. Várjál, Luzka, hozok szalvétát, mert itt a zsirap pofám. Ó, az Isten szüktogja. Lett a bingóját, jó zsirat, lett a pofám. Na. Belenyire rakjuk. Számhoz is teszünk egy kis. Szávít a papír. Ez a legolcsóbb. Bizonyám, ez nagyon jó. Na. Nem kerül drágám a gyerekek. Csak meg kell venni. Bizony. Na. Így. Csinálok magamból Juliskát. Így van. Ne. Juliska Mariska, Juliska kaszinós tojásos Juliska. Belőn, hát ahogy már ne legyek csinos. Na, áldja már meg az Isten a Mariskát, bízom meg a Juliskát. Ha mikor ne csinosítnám ki magamat, elnézik már. Na, így nézek ki szép, csinosan. Belőn, érted Juliskám? Most már érti Juliska, bizony csinos vagyok. Elnézést itt az oldalunk. Itt még nincsen, úgyhogy oda raknom kell. Bocsánat. Elnézést, kihagytam egy részt. Bedön. Na, így milyen szépen nézek ki. Azt hiszem, én vagyok a menyasszony, férhez megyek nem sokára. Ezt ide rakjuk. Hú, eszek. Szavítával meg kell törüljem. Begyen, leesett. Leesett a szavítá. Visszarakjuk a szavítát. Hova estél te? Ja. A kaszinó tojásos azt mondta, hogy eszére. Arra de írósabb, hogy vigyene. Tessék, nem róla beszélek, te siketfej. Hanem, nézd meg, apáca lettem. Nem megyek digidugizni. Bizony, apáca lettem. Nézd meg. Ne, fel kell menjek egy feketét. Mi az Isten? Bár így is úgy nézek, mint a pálca. Nézd meg, te is utánozgál engemet. A pálcák leszünk, szépen kezet fogunk. Elballogunk a pálca sóba. Bedany. Ja. Jössz vele, menjem a tüvele. Egyél körmöt. Bedany. Itt a jó finom menü. Kérd belőle, egyem a csibéret. Ja, hát elnézést, te most mentél be az apácásóba. Bizonyám, szegény, hát sajnálom, mert most ott kell, hogy legyen. Bizony, ne bontották a házat, így elment apácának. Azt a bingóját.
Na, mikor engedik szegényt ki? Jó, elnézést, nekem is mennem kell. Így nincs, digi-dugi, ujjaj. Bepókálósodunk, az biztos. Haza, Gyuriska, itt vagy süketőjében. Nincs itt. Na. Itt vagyok, azt mondja. Süketüljek meg én. Na, menjünk apácának, egyem a szívedet, úgyse tudunk rifiröfizni. Úgyhogy menjünk apácának. Bizonyám, nem kefelünk, bizony. Teszik? Mi van a fejemen? Hát, apácának készülök, ahogy te. Süketülj meg. Bizony. Nagyszerű. Jó néz ki, nem? Jó néz ki. Egyem a szívedet. Megyünk apácának. Keresek majd egy fekete ruhát, bizony, ami jó hosszú. Azt hiszem, felveszem, és akkor mehetünk apácának. Teszik? Na. Csúnyát mond. Elnézést, de ki kell mondjam? Azt mondja, hogy szeret szopni. Mit szerete legyen a szívedet? Nem tudom. Nem tudom, mit szeret szopikázni. Meg szereti a kaszinó tojást. Azt a bingóját. Juliskám, egyem a szívedet. Mit szeretel szopni, egyem a szívedet? Farkokat. Azt a bingóját. Na még ilyet. Farkokat szeret szopikázni. Na még ilyet én nem hallottam. Farkokat szeret szopizni. Egyem a szívedet, én is szeretem a farkot szopizni, de hát egyem a szíved már kicsopott a fogam tőle. Tessék? Csiszolják, bizonyám, csiszolják a fogamat. Annyira tönkrement, hogy az nem igaz. Mivel? Fülészelik egyem a szíveret. Ugye kopott, hogy az nem igaz. Bizony, annyira csiszolták. Azt hiszem, én minden alulról, felülről csináltam. Cici. Bekaptam. Mondom, egyik fogam hiányzik. Bekaptam a másik oldalt, a másik fogam is hiányzik. Bekaptam a harmadik oldalt, innen is hiányzik. Mondom, adtam egy bingóját. Hát szopik a fisz fene. Hát mondom, kiesik minden fogam. Hát ilyen erős gyikokat, hát én még nem láttam. Na, hát nem tudom már, mit találjak ki. Juliskám, megyem a szíved. Rohadj meg. Csácsú Mielo! Sziasztok! Elnézést, hogy rögjem. Jó, ki magam. Jaj, Istenem, ez az előjátszás. Elvetnék színészfejébe. Jó. Valóban tényleg bográcsó, akkor ott egy gyújtó. Minden van. Láttam Timikém, hogy kacagpat, hát így van, így kell előadni magunkat, színészek vagyunk. Nézzük, nem rádogat a kenyemre. Akinek nem tetszik, mi a mondásom? Ürödjön le! Bocsánat, de kiesett a szavétem. Na, ha mit kérdezel magáról, ez a Juliska? Ha már kinyomtam, annyira mondja magáé. Hogy nem tudsz cimulizni? Ha mondom, hát mit csináljak én veled? Felhívott engemet, megint zaklatott. Azt mondja, kiesett neki is a foga. Ha mondom, mi az Isten történt veled, Juliska? Azt mondja, annyira csinálta. Hát, úgy ki, bekapta, hogy kiverte a fogsorát. Még ilyet? A tabingója. Csináltad meg. Azt mondja, mi bű? Hát mondom, menjél szakszofonozni. Most meg lesz a fogad. Azt mondja, de jó, mondod, kislányom. Megyek, bizonyám. Megyek, de hol álljak meg? Mondom, a 67-es úton. Küldöm. Brikta. Hívának, a most múlik pontosan. Na.
Na, tényleg jobbik ajánlta, mint a körömpőrk. Ezek rakott. Azért sem mosom meg, most már még azért is. Jössz alálni. Szegény, csóhó ingeres. Nem tudom, hogy somban enyem a ficsene pofáját, meg... Mindjárt küldöm neked aranykezikém, küldöm bizony. Azt hiszem, hogy elküldöm neked, mert megígértem. A pókálos néni nem kap semmit. Ez biztos. Violetta Pikács. Ő a Juliskánk. Bizonyám, mindig róla sztorizok. Bizony, mert mindenki cidé is bánt. Hogy a radairól sem vigyel? Na, kezdjük el akkor. Aranykezükén fogad tőlem szeretettel, és akik hallgatnak, most múlik pontosan. Tudod, hogy szeretek hülyéskedni, én bohócos vagyok. Azért szeretnek ahogy. Sokan néznek, bizonyám. Van, aki sokan van, de nem baj, hát el kell viselni a kritikát, bizony. Ha azt mondják, hogy fürődj, akkor le kell fürödni. Csak akkor kell lefürödni, ha esik az eső. Én utána el szeretnék köszönni. Jó, te kicsit. Mi az Isten van ezzel? Megbolondultál. Na, mingedi. Hát ilyet még nem láttam. Ja. Még ilyet. Hát itt mindig engedélyezte. Na, mindjárt bemegyek, azt nem tudom, mit csinálok. Ren. Huszti, szórakozol velem? Beütöm, azt eltűnik. Hát ilyen nincsen. Jó, kilépek. Nem idegesítem fel magam. Ne. Most múlik pontosan, engedem, hogy menjen. Szabadjon ki fejében, nem gondoltam egyetlen. Nem vagy itt jó helyen, nem vagy való nekem. Villámlik mennydőről, ezt én egyszerelem. Látom, hogy elsuhan, felettem egy madár. Tátongó szívében, szöges gyógycsőriben, szalmaszár. Magamat ringatok, végül andul egy almafár. Az Isten kertjében, alma búri halál. Tovább vered a szívem, az álmok fotós indiánován. Itt állt a szívreme a konyha késben, talpam alatt sári singóvár.
Azóta szinten őt látom mindenhol. Meretten nézek a távolatlanom kőpokor. Szilánkos mennyország, folyékony tolszékű, Szent János fogadó, fényében tündökő. El fogom neked dudolni, kis arany kezükén, de nem tudom, mi történik itten. Barany, lezáródik minden. Kikapcs, ki van kapcsolva. Így nem tudom, eltudom. De jó volt. De örülök, hogy ennyit is el tudtam neked dudolni. Egy indián vidét kísért így bennem, a cikrén túl fenn a fellegedben. Furuljáját felejti egy angyal szárnyú kígyó hípében. Na még olyan. Hát ilyen így. Viszont teszem a szalvédámat, szerintem ő. Nyit. Mirány. Hey. Elég is kérek, de apáca vagyok. Leesett az apáca cuccom. Nehogy ide jöjjenek, mert jön a mentő, és megöfíznek az igyam. Mit rakom? Elég is kérek. Bocsánat. Mondtam, hogy apáca vagyok. Belány. Egy bizony. Na, én nagyszerűen nézek ki. Mondtam, hogy apáca vagyok. Bizony, nincs riföréfé. Semmit nem csinálunk, nincs digidugi, semmi sincsen. Ingyen nem megyünk, másképp sem megyünk, bizony. Na, akkor most mit csináljak? Az a bingója. Hova kell menni? Digidugizni. Hát apáca vagyok, az a bingója. Nem mehetek sehova. Megtettem az esküt. Én Istenem, jó Istenem, segíts rajtam, kedvesem. Hát akkor annyit kell mondjak, hogy el kell köszönjek bizony, mert a pálca vagyok, és mennem kell imádkozni, neked tédeljek. Hova tédeljek? Az uram elé letérdelek bizony. Oda kell letérdeni, de mikor? Hát nem így tudom. Elnézést, de mindjárt leesik az a pálca ruhám. Mindjárt meggondolom magam, hogy hova térdeljek. Ide térdelek, ide fel. Mondunk egy imát. Bocsánat. Én Istenem, jó Istenem, segíts meg, kedvesem. Ha nem voltál hitles, leszerte egy prikeziá. Bocsánat, ez nem ima. Elnézést kérek. Elnézést, hát mindig megcsuklok a nótámba. Hát, na még egyszer. Mi a csán ki vagy a mennyekbe, szentelteszik meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod. Miképpen a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket, add meg nékünk ma. Nem adja meg a kenyeret. Bosszúgja, hogy nem adja meg. A tabingója. Most mit csináljak? Titta ideget vagyok. Na, miért suttogó? Hát, mondjad, hogy megadod a kenyeremet. Bedany. Hát na, éhes vagyok, bakszer. Hát nem ettem még már majd itt. Bedany. Nem tudom, mit fogadni. Én Istenem, jó Istenem, add meg a kenyeremet. Nem adja meg. Na, a tifuzáljunk bele. Na, most mit csináljak? Térdéről járnyom, azt mondja, imádkozni. Jó, betérdenünk. De, nincsen kenyér. Hiába, imádkozok,
nem jön a popa. Imádkozok, még most se jön. Hát a bingója. Ha meddig imádkozok, Istenem, segít már rajta, megyem a tizedet, mert nincs popa. Kaszinó tojást kérek. Nem jön. Tenyeret és kaszinó tojást. Várjon, nem fogadom el, mert rosszul társulján beszélté. Na, nem fogadja. A tabingóját, akkor ki kell lépek. Na, saját magammal röhögök. Így kell csinálni a cirkuszt. Nem, nincs kaszinó tojás, így nincs. Hát így nem kapok popát, kenyeret. Nincs kaszinó tojás. Helyjába imádkozok. Pedem. Nincs kaszinó tojás. Te bingóját. Csülökpörkőt van. Beden. Ja. Nem kapok kaszinó tojást, a tapics fene vigyél. Ciktek meg. Pics fene vigyen el benneteket. Nem titeket, bocsánat. De hogy félreértsetek. Thank you.
Oh,
Nem. Szoktam bohockodni, de itt vagyok. Vagyok. Gizi van a lába. Yeah.
Szívem jött ki. Mindenkinek ki. Sziasztok! Vagy jelentkezek!